Annyira tudtam. Éreztem előre. Büdös francba kellett ide jönnöm. Még hogy kőbánya. Ki találta ezt ki? Hogy a sok, az magasabb a fúrnak. Hát ilyen nincs. Tényleg megáll az eszem. A csávó szépen behúzza a kasszát, aztán az arcom rúgják vagy heten. Ó, ha 200-ból meg lesz az orrom. Kinéz. A lesém leszakadt. 150-re levettek a prostók. Amikor meg tisztán enyém volt a parti, a buci meg kolorákba lehet. Láttam még, amikor nekem estek. Á, persze! Állt a pultnál. Ez Martini tívott. A Jackie-met is nem nyújt egy csajszi. Hogy az anyjukat lökjék szájba, mint... Puszika, haver! Tényleg ne harizzál! Az én anyom ismerték volna, Asszi? Hát mondtam neked, ne játszál ezekkel semmit, mert a szádba rakják a töködet, vagy mi? Szerintem az lett volna frankó, engem is megborítanak, hatan mentek rád, boxerre, ha hatan! Hol voltál eddig? Csajja jövök, csajja! Az jó volt, öreg! Jó volt! Á, szakadék kurva, nem téma semmi, meg se tudtam. Na, még nálad lóvé? Valami van, de nem túl sok, na szóval tipi húzunk. Horratom nem adta, nagyon a kucsot van, én vezetek. Köszönök, te tényleg kibaszott, szépen meg volt tépve, mint az állat. Kiló 60-nal nyomtuk a kövéret, attól neki, hogy a csövön kifér. Hagytad bazd meg, hogy szarrá verjenek. Figyelj, én miattad meg is dögölhettem volna. Megcsinálják a prolikat, mi? Jó vicc! Innen egy kőbánya, semmi Baden-Baden. Apám, nekem eltörték az orrom. Lehet, hogy bentről vérzek elfele. Nincs is pulzusom. Buci! Hívjál jó, Ricsi, ne csinálom majd, jó? Ne feszkózzál, jó? Nincsen semmi, gáz! Hova küldte? Hova szedte? Hát nézd már! Utána jött a csajom! Akarnád részt? Ne várj! Tök ki van a haverod. Segítenünk kell! Vigyük el mi hozzánk! Anyám kórházban növény volt! Beköti! Valószínűleg, mert azt még nem is látom. Nyugi! Várjál, keresek egy pézsét. De egy kicsit még nagyon szivárog. Orrod meg baja nincs, az biztos. A homlokodon van egy szakadás. Azt meg már. Mindjárt elállítom. Persze! Lehet, hogy össze kéne varni. Amellett, fáj még, ha levegőt veszel? Már csak kicsit, néha még beleszúr. Akkor nincs is eltöltve a bordád. Amikor egyszer engem hasba rúgtak, kb. 6 hétig nem kaptam levegőt. A muternek azért csak megmutatnám. Itt a töltésnél lakunk a közelben. Bekajászhattok. Disznótoros. Igen. Sör is. Jó. Hát még nem itta az anyám. Előbb sajnos, hogy kicsit piázik, de azért inkább általában rendi. Ha lépnénk, akkor még pont elérnénk. Így, de hogy még már lekezelne. Azt képzelem, hogy téged elnéznek, aztán hány éves a muter ott 60?
Te tök hülye vagy. Még 39 sem. Most mondtam, hogy a Délpestiben nőznél. Akkor a dokipurják partiba. Jaj, de punkó vagy. Ne szóljál már ilyet. Az anyám különben sem kezd már senkivel, mert az életben sokat csalódott. És te? Én is. Mit? Sokat csalódtam. Szeszarjam magad, tényleg. A pasik hittem szemetek mocsokul. A fele az béna, a fele meg vadállat. Viszont mindegyik le van égve folyton. Úgyhogy elég értett a téma. Szóval érted, hogy perspektíva, az semmi. Perspektíva, bazd meg! Te miket tudsz? Na nem. Hát hülye azért nem vagyok. Egy csomó idegen szót ismerek én is. Ha meg nem, fogom a szót, megnézem és megtanulni. Tényleg? Hát akkor mondjál valamit. De mi? Bármit, ami eszedbe jut. Töriből? Hát vagy egy másik idegen szót. Miért? Csak hogy halljuk, na! Na, valami szépet! Azt hiszed, nem tudom? Hát mondjad, hogyha tudsz! Na! Reprivatizálni. Kurva jó! Na még! Integráció. Istenő vagy, bazd! Agglomeráció. Kurva jó! Mondjál még, mondjál kicsi! Az például kompatibilitás. Júj, de nagyon komoly! És azt is tudod, mit jelent? Kompjúterhez kell. Ez ahhoz nagyon Valami kell. ilyesmi. Igen! Másképp nem is működik. Csináltok szopattok? Ha. Vágjál le! Hallod? Ribac! Tudom, hogy te vitt el a bölcsekémet, adja vissza, hogy a szápat letépem. Hol van? Én megyek oda? Soha nem is láttam. Abban volt a sluszkulcs! Buci, hol a verda? Mit tudom én hol leraktuk hol? Nehogy már ne tudjad! Tényleg nagyon gyorsan köpjél! Vagy véged. Na hol van? Milyen az autótok? Kis piros Mazda. Siberákkal. Képzett kabrió. Hol akkor? Nagyon ciki van, mert üdvözlet. Ideg. Szóval azt hiszem, azt már elvitték Kijevbe. Kijevbe, bazd meg! Hát ez nem igaz! Kispiros autó fekete tetővel. Láttam, amikor vitte el a fegya. Alig úgy volt, bazd meg, alig 2 hónapos! Fejed rugom lettem, mocskos kurva, hogy szakadnál meg, te is benne voltál. Rám küldtek, míg a többiek lenulázták a Ricsit meg engem. De nem. Higgyed el, hogy semmi közöm hozzá. Én a Kinget alig is ismerem. Egyszer tudtunk, aztán annyi. Semmi. Hanem, hogy te írtóra tetszett, Azt hiszed, hogy én ezzel leszem, te szúgyak? Tisztára belét zúgtam. Komoly. Már azonnal, amikor bejöttetek. Nagyon bírtak. Én nem nekik csináltam, mit tehetek? Ne bántsál, segítek. Anyámnak jól van? Na, Társadalom! takarulj gyerünk! A életbe! Megpróbálok beszélni Kinggel. Néha lehet, hogy vissza lehet venni. Állami számok, aztán lefejelek! 1, 2, Koci, ne! 3. Takarodj el innen! Most miért? Nem hiszel nekem? Pedig az igen. Előbb még csak azt mondod, hogy így megülnek, hogy milyen jó csaj vagyok. Igen, te csak ne izguljál, te ne fossál. Majd leteszteljük. Majd mindjárt megvizsgáljuk, hogy milyen jó csaj vagy. Nem mutassad, mit adható. Ne csinálj, figyelj, a húzom elszakad! Kussoljál! Nem arról, ereszél el! És segbe elég izad, nem mindás. Nem, elbe ott van, úgyhogy pucikám, ha nem gond. Én most a csajodat levarrom. Felül nem, azt abszolút csimálsz kell, le is fogom neked, ha kell. Hagyjatok békén! Mi van, most nem akarod? Koci, segíts! Látod, hogy segítek, nem? A lábad fogod már rúgni a szemét. Ne, kölyönbön, ne! Na, ezt meséld el innen. Büdös krolik! Jaj! Mi van, nem élvezed? Hát fogom be rád, Úgy gyermetek vagyok a világra? Fullon volt, bassz meg, 150 akasszal. Miért nem tudtok ti felüljátszani? Azt hiszed azért jöttem innen, hogy PP verjetek és kiraboljatok, szórakozzatok egymással. Parasztok! Velem ezt senki nem csinálja meg. Puci, húzzad már! Ez az. Ez most tényleg kurva szar volt. Jöhetsz a gecibe. A bunkóidnak meg elszízenkeded, mit kaptál ingyen. Ne? Buci? Te nem nyomod le? Köszönöm. Csajsz. Óha rózsa bimbó lehet, rám szállnának szépen, ha lett. Kicsi szívem vérű dobogna, ha nem lennék ilyen nagy otromba.
ezt a vágyam senki sem érti, se gyerek, se nő, se férfi, senki itt a világ. Mi is az én titkos nagy álmom, jaj. Ó, ha rózsabimbó lehet,